A Vienna Capitals otthonába látogatott a Szapafehérvár AV19 az Erste Bundesligából. A találkozót mindkét csapat nagy lendülettel kezdte, és a második perc elején egy kontra után vezetést szerzett a volán Mihály Árpád révén. Sajnos alig egy percig örülhettünk a vezetésnek, ekkor ugyanis emberelőnyből Marcel Rodman egalizált. A folytatás továbbra is kiegyenlített játékot hozott, a bécsiek előnyben, míg a magyar bajnok azonos létszámban alakított ki helyzeteket. A 13. percben aztán egy távoli lövés visszapattant a palánkról, Hetényi pedig rosszul ért bele a kipattanóba, így gyakorlatilag a saját kapujára ütötte a pakkot. 1-2. A gólszerző egyébként Darcy Varenka volt. A harmad hátralévő részében már nem változott az eredmény, pedig a volánnak megvoltak a gólszerzési esélyei. A második felvonás továbbra is kiegyenlített játékot hozott, ám a felek csak helyzetekig jutottak, így 40 percnyi játék után maradt a 2-1-es bécsi előny. A záró 20 percet parádésan kezdték a mieink. A 43. percben ugyanis Allen előbb egalizált, majd egy minutummal később Mihály megszerezte saját maga második találatát, mellyel 3-2-re fordított a volán. A harmadik magyar gól után érezhetően fölénybe került a Capitals, és az 54. percben Zelsmar révén egalizáltak is. A rendes játékidő hátralévő részében már nem született újabb találat, így jöhetett a hosszabbítás. A ráadásban gyakorlatilag végig támadtak a házigazdák, ám Hetényi Zoltán remekül állta a sarat. 11 másodperccel a végső dudaszó előtt azonban jött Kasparsson, és megszerezte a győztes találatot a Vienna Capitals. A volán tehát továbbra is nyeretlen tétmeccsen a bécsiek ellen, ám így is értékes egy ponttal gazdagodott Járvó Tolvanen és Énekes Lajos csapata. A volán legközelebb pénteken hazai jégen a Villach csapatát fogadja. Én úgy gondolom, hogy soha rosszabb egy pontot ne szerezzünk, illetve idegenben soha ne játszunk rosszabbul. Én úgy gondolom, hogy nagyon nagyot hajtott ma a csapat, megérdemelte ezt az egy pontot is. Én úgy gondolom, hogy benne volt a 2 pont is maximálisan ebben a mérkőzésben. Egy-két szerencsétlen, véletlen történt, de ők nyerték a mérkőzést. Avval együtt elégedettek lehetünk a mutatott játékkal. Nagyot léptünk előre az utolsó mérkőzésünk óta, sokkal jobb teljesítményt mutattunk ma. Azt gondolom, hogy nagyon fontos minden pont nekünk, ugye, és azért a Bécs otthonába egy pontot szerezni az igen nagy fegyvertény. Talán benne volt a mérkőzésben így a vége fele az, hogy esetleg nyerhettünk volna is, de így alakult, és ugye az külön egy pech, hogy 10-11 másodperccel a vége előtt mégis mellé lőtték a kapunak és bepattant, úgyhogy sajnáljuk, de ettől függetlenül örülünk annak az egy pontnak is. Elfogadjuk, amit kapunk, az egy pont nagyon fontos nekünk most, minden pont fontos, úgyhogy nem könnyű itt nyerni Bécsben, mert amit lehet látni, a bírók ellen is játszunk, úgyhogy én szerintem örvendünk, amit kapunk, úgyhogy szerintem nem vagyunk meglepődve ez. Az első 2 harmad sem volt rossz, akkor azért még frissebb volt az ellenfél, valamivel jobban bírták gyorsabb játékosok lévén. Avval együtt én úgy gondolom, hogy mindent megtettünk ezen a mai mérkőzésen. Egy kicsit nehezebben indultunk, de jól dolgoztunk, felpörögtük, átvettük az irányítást, sikerült megszereznünk a vezetést is, amit aztán végül is nem tudtunk megőrizni a végéig, de avval együtt olyan teljesítményt mutattunk, ami sok mindenre elég lehet itt az EBL-ben. Azt gondolom, hogy inkább az ellenfél volt az, aki fokozatosan visszaesett, tehát ők 3 sorra játszottak, van egy-két sérültjük, és számítottunk rá, hogy az első harmadban lesz a legnagyobb nyomás, és azt gondolom, hogy a mérkőzésen ez beigazolódott. Az elejétől kezdve folyamatosan kezdtek visszaesni. Az úgy érzem, hogy az első harmad után már
a másodikban kiegyenlített játék volt, és a harmadikban ugye az elején sikerült rögtön fordítanunk. Ezután ugye elkezdtünk védekezni, és csak ekkor voltak lehetőségeik, illetve ugye emberelőnyökből, amit nagyon jól használnak ki. Van egy-két nagyon jó játékosuk, aki kimondottan emberelőny specialista, és ugye ez beigazolódott, lőttek belőle 2 gólt is. A második és a harmadik harmadban szerintem is jobban játszottunk. Az első harmad egy kicsit lassú volt, ki volt, hogy 8 perc emberelőnyük volt, úgyhogy ez egy kicsit lelassít, a lábakból kiveszi az erőt, úgyhogy így nem könnyű, de második harmadikban összeszedtük magunkat, de mégis a végén valahogy kikaptunk. Következő mérkőzésen, hát addig most hál' Istennek van egy kis időnk, erre rá tudunk pihenni, illetve arra rákészülni. A Villach érkezik, akivel ugyebár tegnap előtt játszottunk. Én bízom benne, hogy jól fogunk tudni játszani, és ha ezt hazai pályán meg tudjuk tenni, illetve legalább ezt a teljesítményt hozni, amit ma, az a Villach ellen elég lehet. A célunk egyértelműen az, hogy otthon megfogjuk őket. Minden mérkőzésen győzelmet várunk, tehát azt gondolom nem lennénk sportolók, hogyha nem így állnánk hozzá. Hazai pályán pláne, tehát ugye most már viszonylag régen volt otthon meccs, remélem, hogy nagyon sokan ki fognak jönni és szorítanak értünk. Bízom abban, hogy jó mérkőzésen meg fogjuk tudni verni a Villachot. Végül is minden meccsen mi nyerni akarunk, otthon játszunk, úgyhogy ebben előnyünk van. Most van egy hetünk, végül is pénteken játszunk, úgyhogy addig összeszedjük magunkat, gyakorolunk egy-két dolgot és mindent bele, úgyhogy meg kell nyerjük azt a meccset.